európai szürke és hideg erdők között a tenger sólyától piszkos vércseppek melléket keresnek. Vannak gyermekcsillások, elöregedett kiáltások, fiatal emlékek és régi félelmek. A régi Európa egy napon óceánokat szelt át a gazdagság reményében, most falakat húz fel elhagyott tengerpartokon, ahol éhes lelkek segítséget kérnek. Az akadály, amin túl kell tennünk magukat, az az éhség. Hol lesz a sír? A tengerben, a tengerparton? Vagy azon férfiak és nők szónoklata, akik régóta elfelejtették a szeretet jelentését? Egy Nissan